Csunluban vagyunk, a vízesésnél, ami csodaszép. Most itt mondjuk a fa betakarja, mert a másik oldalról már csináltam képeket, és egy ilyen tavacska van itt, ami csodaszép. És annyi hal van a folyóban, és láttunk egy hatalmas rákot is, és mindenhol egy kis utacska van, mert ezek ilyen tanösvények. Láttam egy békát, de nem parázok, mert messze van. Mondjuk eltűnt. Eltűnt. Ajaj. Szóval ilyen kis csodaszép ez a hely.